Újpest központ, végállomás. Kérjük kedves utasainkat, hogy szíveskedjenek elhagyni a vonatot. Sziasztok! Ez itt az Újpest központ podcast. Lukovics Andrással és Fekete Balázssal. Múlt héten kérdeztük, hogy milyen módon változtatnátok meg az NBA lebonyolítását, vagy egyáltalán labdarúgás szabályait, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy minden javaslat, ami érkezett, azt így továbbítani tudjuk az MLS vagy az UEFA felé. Nézzük is meg, hogy mik érkeztek. Hát a 13 millió kommentből. A 13 millió kommentből. Roland írta, a bajnokság nekem 16 csapattal lenne az igazi, oda-vissza körrel, valahogy a faluk csak kiesnének, és végre kicsit visszajönne a hangulat az NB1-be. A mostani nagyon moslék és inkorrekt. Hajrá, Lilák! Tökéletesen megértek. Nekem tetszene a 16 csapatos felállás. Oda-vissza kör. Igen, erről beszéltünk a múltkor, ez 30 meccs. Teljesen kényelmes lenne. Igen. Ezen kívül egyébként Roland 2-0 tippelt a javunkra. A gólarányt ezt eltalálta, azt írta Kroázi Berizze. Majdnem így történt, de az a lényeg egyébként, hogy győztünk, és köszönjük szépen Rolandnak a hozzászólást. Aztán ezen kívül érkezett még egy másik komment is. Posta Imrétől, aki azt írta, hogy az NBA egy lenne a legjobb, ha egy Békés Csaba, Újpest, Szar Ferencváros, Debrecen, Nyíregyháza, Kispest, Pasas, Zalaegerszeg, Haladás, Győr, Diósgyőr, Tatabánya, Pécs, Szeged, Videóton, Paks, MTK lenne. Ez... Hát igazából ez is olyan, hogy nehéz ezzel vitatkozni, mert a nagy tradicionális klubok ebbe bele vannak téve. Mondjuk egyébként szerintem a Szegedet sokkal inkább akarjuk mi látni az NBA-ben, mint amennyire Szeged szeretné saját magát ott látni. Az egy ilyen, az ország nagy része kívánja, de nem, ott nem történik sajnos soha olyan minőségi labdarúgás. Hát igen, általában NB2 volt inkább. Ja. De a Donika ott kezdett el focizni, nem? És most tudod ki az edzője a Szegednek? Nem. Dragan Vukmir. Dragan Vukmir? Aha. Atya, Úr, Isten. Ezt nem tudtam. Hát akkor szerintem a Szeged nem lesz NB1-es mostanában. De egyébként egészkor összeadta őket. Ne írd le őket. János. Kimondhatjuk az egész nevét? Persze. Persze. Azért mondjuk ki az egész nevedet Kárdási János, mert oda kommenteltél, és szerintünk akkor te is benne vagy ebbe a buliba. Ennél a lebonyolításnál bármilyen jobb lenne. Ezzel nagyjából mindenki egyetért, csak az MLS nem akarja tudomásul venni. Meg mi sem. Igen, jó lenne, hogyha az MLS úgy venné, hogy ez a 12 csapat, mondjuk beszélgettünk ismerősökkel adáson kívül is, mert akármilyen hihetetlen szoktunk adáson kívül is beszélgetni egymással, és volt olyan visszajelzés, hogy tök jó ez a 12 csapatos NB1, mert hogy, ezt a Tomek mondta, mert hogy tényleg állandó harc van, itt az életben maradásért kell harcolni. Uh-huh. És nyilván ennek az a baj, hogy bármilyen lebonyolítás is van, mindenki sosem lesz elégedett. Valaki mindig elégedetlen lesz, mert hogy jobb lenne a 16 csapat, a 14, a 12, a rájátszás, felsőház, bármi lehetne, de a végén mindig csak egy féle verzió történik meg. Mondjuk a 12-es csapatos bajnokságot mi is jobban élveznék, hogyha egy ütőképes csapatunk lett volna az elejétől mondjuk. Egyébként igen, hogyha az Újpest az elejétől meghatározó és a bajnoki címért küzd, akkor felőlem bármennyien lehetnek az NB1-ben. Igen, akkor nyugodtabban aludnánk. Nyugodtabban találkoznánk podcast felvételekre. Na de menjünk is tovább. Oké, a következő komment Máté Bencétől érkezett. Ő azt hitte egyébként, hogy király volt a műsor, mint Fehérváron ott lenni. Köszönjük szépen. Bár nem voltunk ott Fehérváron, de reméljük legalább. De a műsorban itt voltunk. Igen, igen. Bence azt írta, hogy bajnokság lebonyolítása, ha így marad 12 csapattal, az első két meccsen dőljön el, hol legyen a harmadik meccs. Még több tétje lenne. Két X után, meg 11-es párbaj. Nem, szerintem két kör után. Két kör után, igen, igen, igen. 11-es párbaj, ami ritka a bajnokságban. Nyilván a tabella tetején lévő csapatok többet játszanának otthon, az utolsó meg menne idegenbe a végén, végig valószínűleg. Egyszerre lenne igazságos és igazságtalan valamennyire. De jobb, mint a sorsolás, hol kétszer kell alanyi jogon a zöldeknek otthon játszani. Abszolút, ezzel egyetértek. Ebben nem lehet belekötni. Kiesés és fejutás. NB1 utolsó csapat ki, NB2 bajnok automatikusan fel,
NB1 egy utolsó, meg mini rájátszás az NB2 második, harmadik, negyedik csapattal döntő meg lehetne a Magyar Kupa előmeccs a Puskásban, mert a Szabadföl Kupa senkit nem érdekel. Igazi foci ünnep lenne. Azt kell mondani, hogy egyébként Bence ötletei egyébként nagyon konstruktívak, és teljesen átszabályozzák a... Egyébként ez megadná a nívóját szerintem. Igen, nem úgy, mint a Szabadföld Kupa. Ja, igen. Illetve még volt egy ilyen ötlete is. Egy merész ötlete. Igen, hogy eltörölné a 11-est, illetve büntető lenne, de azt a 16-os vonaláról lehetne rúgni tetszőleges helyről. Tehát mint egy szabadrúgás lenne, csak sorfal nélkül. Azt is írta, hogy persze, ha egyértelmű gólt befolyásoló eset történik, akkor mehet a 11-es, de a VAR miatt már minden kicsi kezdődés befújnak, ezért 20%-kal több a 11-es, mint a VAR előtt. Igen. Ja. És egyébként Bence is azt mondta, hogy a mezőkövesdet ütjük 2-0-ra. Azt kell mondanom, hogy a múlt héten én azt mondtam, hogy 3-1-re nyerünk, és 3-1-re nyertünk. Jó, de ezekben jó vagyunk. Milyenek a tanulsága? Lukovics András, ne fogadjatok. Igen. Ja. És még érkezett egy olyan komment Ficere Gergőtől, hogy a több gólos döntetlenre a 2 pont jó változás lenne. Ezt egyébként én javasoltam. Köszönöm, Gergő, hogy egyetértesz a megerősítés. Kiváló ötlettel. Hát, ja, nyilván a támadó foci, illetve a szurkolók nyernének ezen a dolgon leginkább. Kíváncsi vagyok, hogy mikor és milyen változtatások történnek majd, mikor emelik fel az NB1 létszámát, mert erről azért beszélnek folyamatosan. De nem tudom, hogy ez mikor lép a... Hát ugye az NB3-at kezdték most el átalakítani, illetve fogják átalakítani, meg az NB2-t, tehát szerintem, hogyha ezeken túl vagyunk, akkor jön majd az NB1. Jó. Szerintem pár éven belül, lehet. Egy-két év. Minden esetre nagyon szépen köszönjük a hozzászólásokat, amik érkeztek. A továbbiakban is várjuk a gondolataitokat, a tippjeiteket és mindent. Mondjátok el, hogy ti mit gondoltok arról, amiről dumálunk, meg egyáltalán az újpesti labdarúgásról. És most, hogy ilyen rendhagyó módon a kommentekkel kezdtük, akkor térjünk is át az elmúlt forduló mérkőzésére. Újpest mezőkövesd! Kezdem én, kezdete? Kezd nyugodtan. Tök jó volt, hogy vasárnap volt, 14:30-kor volt. Egyébként majd a jegyzeteimet egyszer majd megmutatom, hogy én miket írok fel magamnak, hogy tudjak összefüggően beszélni ilyenkor. Szóval vasárnap 2:30 kellemes délután egy program, gyönyörű napsütéses idő. Én már innen jól érzem magamat, a B-teraszt telibe süti a nap. Tényleg úgy éreztem, hogy most már tavasz van. Kicsit többen voltak, mint múltkor, de még mindig nem elegen. A speakerbe is mondta, 2600 ember volt kint a stadionba. Ez még sajnos mindig nagyon-nagyon-nagyon kevés. Ennél sokkal többen kéne kint lennünk, úgyhogy légy szíves, hogyha szeretnétek részese lenni ennek a csodának, ami történik, akkor jövő héten a Puskás ellen meg kell jelenni. Ez fontos. Illetve minden mérkőzésen, akár idegenben, akár otthon, minden klubban otthon vagyunk. Én ezt gondolom. Így van. Na, hogy tetszett neked a meccs, aki szintén megint a tévéből nézted? Igen. Na mindegy, akkor én is coming out-olok egy kicsit, miért nem járok mostanában meccsre. Szóval annyi a helyzet, hogy a feleségem babát vár, és most emiatt még egy kicsit még nem nyitok. Még nem kezdtem meg a nyitást. És még otthonról nézem a meccseket. Igen, jöhetnek a kommentek, hogy gratulálunk. Igen. Egyébként már azt is tudjuk, hogy fiú. Tehát egy újabb új szurkoló jön a világra majd júliusban. De magáról a meccsről egyébként nekem ez megint tetszett. Nekem tetszett az, hogy a csapat, tehát a kezdő 11 ez változatlan maradt. Az a hármas elől továbbra is tetszik. Én egy kicsit a Beridzét most gyengébbnek éreztem. Kicsit életlen. Jó, hát ezt 5 ponttal később írtam fel, de akkor már tudok erre is reagálni. Igen, már beolvastam. Az a baj a Beridzével most, hogy mintha elvesztette volna az önbizalmát. Valahogy nem tudja megcsinálni azt, amit egyébként szerintem fél évvel ezelőtt meg tudott csinálni. Most valami nem jön össze. Teljes rejtély. Viszont a Kroázinak tetszik ez a
irányítóbb szerepkör, szerintem nekem ez persze, nagyon de, de úgy tiszta Amerika az, amit Újpesten van, hogy Amerikában se volt ilyen neki. 2600-an éltetjük megállás nélkül. Kezdeszben ennyi nem voltak ilyen. Lehet, nem tudom, nem ismerem a hát és, emelest. És ugye, igen, tehát Zivzivádzéről, Buduról, nem tudom, hogy valami becelevet kéne neki is találni, vagy Budu, Buduzok ezen. Jó, hát egyébként, de akkor kezdjük. Menjünk végig a gólokon. Azt mondom, hogy jó. Az első támadás is, amiből a gólunk született, gyönyörű volt. Brankó jól adott be. De milyen jól adott be? Igen. Ez tényleg az olyan volt, hogy gyakorolták volna edzésen ezeket a sztorikat. Nézzél, elfut, beadta, bím. Nagyon szép volt. Így kell csinálni. A 11-es. És egyébként, hát, egyébként bocs, hogy visszatérek erre, igen. Hogy mennyit számít egy igazi vérbeli középcsatárod Ben, aki ezeket be tudja lőni. Igen. Tehát ilyen helyzetek voltak korábban is, de nem tudtuk ilyen százalékkal értékesíteni őket. Lehet, hogy a Brankó se adta be ilyen jól, de most hát, nagyon jól adta be. Igaz, most nagyon jól adta be. Ez tényleg... Ez... Szerintem minden összefügg mindennel egyébként. Ja. Ja, ha ja. Megoszlik a figyelem, akkor mindenki jobban tud alkotni. Szerintem meghatározó volt a játékunk az első fél időben is. A 11-es. Hát én, aki ott voltam a stadionban, ezt nagyon nehezen döntöm el, nyilván visszanéztem ma a helyzetet. Továbbra sem érzem 11-esnek. Karakó, hát, szerintem nekem azért nem kell mondanom semmit a Karakónak az édesanyjáról, mert már mondtak Pálán. És tehát ez legyen a Karakónak a baja. Én egyetlen egy dolog miatt mertem, vagy nem is mertem, nem akartam, de mondhattuk azt, hogy valóban befújható volt, az az, hogy tehát előtte volt egy kitekintése a Kutrumpisznak. Tehát nézte az embert, hogy jön, hogy mozog, és tehát ott volt egy ilyen tudatos rámozgás szerintem, de mondjuk szerintem egy rögzített helyzetnél a 16-oson belül ezer ilyen van. Hát, most igen. Igen, tehát erre most igen, van VAR, ez pont megint az a helyzet, amit Bence is írt ugye korábban, hogy a kezezés, ugye, hogy vissza lehet nézni, ha most tényleg nagyon kiszakítjuk úgymond a játék szituációból, illetve a játékból magából, akkor igen, akkor ezeket be lehet fújni, de tehát ugye a meccsnek van egy ritmusa, most nem kezdem el itt mentegetni magunkat, nem is befolyásolta végül is a meccset, szóval hála Istennek nem ezen múlott, de ja, igazából csak 11-esből tudtak nekünk gólt lőni. Közben volt egyébként. Ja, aztán második fél idő. Kroázi mekkora paszt adott a Zizivádzének? Atya úristen, tényleg. Budu, szólíthatlak Budunak? Budu meg úgy beverte, atya úristen, tényleg, ez élőben is olyan volt, hogy így vártam a visszajátszást. Gyönyörű volt. Az egy nagyszerű helyzet. Kérdés most, hogy Zizivádzi a tavasz igazolása? Hát szerintem az egész NB1-ben a tavasz igazolása, nem csak Újpesten, egyelőre. De hogy mennyire más volt ez a figura a Videotonban? Igen, de szerintem... Mezőkövön sokkal jobb volt például, mint a Videótonban. Igen. Emlékszem, amikor leigazolták egyébként a Vidibe, akkor az volt, hogy ők készültek az Európa Ligára. És talán még beszéltük is, hogy ez nem az a szint, amivel meg fogják azt ugorni, az Európa Ligát. És egyébként lehet, hogy akkor túlságosan előítéletes voltam, mert a csávó tényleg tök ügyes. De valószínűleg olyan csapatba kell játszania, amelyik rá akar játszani. És a Videóton az nem az a csapat, amelyik rá akar játszani. Vagy rá akart. Ez szerintem ez egy win-win helyzet. Tehát itt a csapat is jól járt vele, ő meg a csapatunkkal. És szerintem én egyelőre, és remélem, hogy tartani fogja, ha nem is ezt a szintet. Hát eddig két meccsen három gól. Én nagyon javaslom, hogy ugyanezen az úton haladjon tovább. Így, ha így folytatja, akkor a Ádám Martin gondba lehet még a végén. Igen. Most öt gólos egyébként, megnéztem. Hármat lőtt nálunk, kettőt a Vidibe. Igen, ebben a szezonban. Igen.
Jó, de egyébként ne rohanjuk ennyire elő, mert még azt el szeretném mondani, hogy tehát Kroázia adta a második gólt a gólpaszt, és ő volt, akit felrúgtak a 11-esnél. Ja, Kroázia sokkal jobb azóta, mióta nem csatárt játszik. Bárki vitatkozzon velem. Na mindegy, Berizze pedig, igen, ahogy az előbb is mondtam, formán kívül van. Nem sikerült ez a 11-es, de miért ő rúgta? Nem tudom, de megint másik kérdés, hogy ha ilyen paszban van, és ha berúgja, akkor lehet, hogy jobb paszba lesz, aminek az az eredménye, vagy jobban fog játszani. Hát, hogy igen, nem én vagyok a Kruščić, de nyilván meg kéne, nem, ebből a mondatból nem jövök jól, létre kéne hozni azt a helyzetet, ahol a Berizze visszanyeri a saját önbizalmát, és újra olyan lesz, mint amilyen tud lenni. Igen. De most egyelőre nem ez történik. Sajnos 11-esből sem. És aztán pedig van a Bjelos. Akiről jegyezzük meg. Kibaszott rejtély a faszi. De tényleg, mennyire zseniális gól volt. Azt ott a stadionban se hittem el. Tényleg. Nem tudom, így kicsit felpörgette, azt ráverte. De milyen szépen. Várj. De te, és mi a múlt héten mennyire borzasztó volt? Szörnyű volt. Se nem támadott, se nem védekett, semmi nem működött. Most bejött, ezt megcsinálta. Továbbra sem derült ki egyébként, hogy ő így egy hasznos tagja-e a csapatnak, de tud ilyen gólokat rúgni, és akkor most jön a fun fact 1 a mai adásunkban. Ez a Bielusnak a negyedik gólja volt. Úgy, hogy a legtöbb gólt szerző játékosaink 5-5 góllal rendelkeznek. Uh-huh. Berizének 5 gólja van, a Kroázének 5 gólja van, igen, és a Zizivádzének is, csak abból 2-t nem a mi színünkben lőtt, de egy utána a Bielus jön 4 góllal. Amiből ez az egyik, a másik pedig azt hiszem az, amit a szintén a mezőkövesd elárugott, abból a igen, meg volt egy kis Pesten. Ja, azt mondom, hogy... Igazából az egy kulcsgól volt. Oké, de ez hogy csinálja ez a gyerek? Miközben... És egyébként meg peremember. Vagy hát nem peremember, de egy kiegészítő csere. Jó, csak azt mondom hogy a játékosok, akik így igen, toppon igen. Vannak, ők is 5-5 gólnál jelent. De egyébként, tehát nem menjünk el emellett a gól mellett, erről szerettem volna egy kicsit beszélni. Tehát a tévéből én ezt úgy láttam, hogy jött be a labda, takarásba volt a Bielus, tehát azt láttam, hogy el fog jutni hozzá a labda, viszont a vártnál, tehát hogy lekezeli, ellövi, a vártnál hamarabb került be a kapuba a labda. És azon gondolkoztam, hogy kudár örültem, hogy gól, minden, de hogy ezt hogy csinálta? Tehát láttam, hogy volt egy labda kezelés, viszont azzal, hogy tehát annak el kellett volna tenni egy ütemnek, úgymond, az a labda kezelés és a lövés között, viszont itt ugye az történt, hogy jött a labda balról, átvette jobbal, és a levegőben kapásból balra belőtte a kapuba. Ez hát, így gyönyörű. Ez technikailag ez nagyon nehéz kivitelezni. Hát a Dióda Tábor utcában ezt gyakorolják. Jó, és egyébként igen, én még azt akartam elmondani, hogy Zizi Váza személyében végre egy hajtós és gólveszélyes csatárunk van. És most derül ki, hogy egyébként a Tálló mennyire egy hisztis, reklamálós púp volt a csapatnak a hátán. Minden képessége meg lett volna arra, igen. Hogy ne olyan legyen, de hogy ha a Tállót és az Izivetét most egymás mellé tesszük, akkor azért te sem nagyon gondolkozná, hogy kéne kezdőnek lenni. És ez már egyébként legyen a Tálló problémája. Hát itt szerintem más a mentalitás, más megközelítéssel játszanak, tehát zongorázni nem lehet a különbséget. Ezen a csávó látszik, hogy éles. Ja. A Tálló meg oda ment, aztán vagy befújták neki, vagy nem. Ha nem fújták be, akkor bírózott. Tehát, hát akkor megvan a feladat, hogy az idény végén meg kell venni. Mert csak kölcsönbe jött. Igen. Szerintem meg fogják kérni az árát egyébként, de nem baj. Na mindegy, ez majd a következő tulajnak a gondja lesz. Valaki fizesse ki. És akkor vessük egy pillantást a tabellára, ahol elmozdultunk a kieső zónából végre. A tizedikek vagyunk, 24 ponttal, ami már egyébként egy kicsit feszültségre ad okot, hogy a Gyirmótak is 20,
24 pontja van. Úgyhogy a 11-ek, és ami viszont érdekes lehet, hogy a Videotonnak 29. Igen. Annyira nincsen messze a 6. helyen lévő Videoton most már, hogy karnyújtásnyira van. Igen, a Videotonnak szerintem, most nem akarok róluk beszélni, de, de hogyha, ha tovább tart ez a mérjétülés, akkor még akár még ott is kiesési gondok lehetnek. Tehát, de ez nem, azért, nem a mi problémánk. Tehát nem, de egyébként azt kell mondanom, hogy amúgy egyel több gólt rúgtunk már, mint a Videoton. Hát igen, mert Zivzi Vádza már nálunk játszik. Igen. És akkor jön egy következő forduló, ahol olyan összecsapások lesznek, mint Újpest Puskás Akadémia. Jaj, erre kéne tippelni. Erre tippeljünk most. Kezdjed te. Újpest Puskás Akadémia? Persze, hazai pálya. Szombaton, 5 órakor, ahogy az előbb mondtam, mindenki menjen ki. Nem 2600-an, 8000-en. Igen. 2-2. 2-2? Döntetlenre fogadsz? Szerintem te nem vagy igazi újpesti. Na, akarod. Jó. 2-1 ide. Ez lesz. Megütjük a Puskás. Mondjuk egyébként most jól muzsikál a védelem. Most akkor a tavaszi hadjáratban leszünk, hogy 2-1. Ezen kívül olyan összecsapások lesznek, mint Gyirmót MTK. 6 pontos. Igen. Hát az az igazság, hogy egy döntetlen, olyan jó lenne, hát nem? Vagy nem lehet az, hogy mind a kettő kika? Hát bevezetjük ezt a szabályt is. Igen, olyan kéne, hogy mind a kettő 0 pontot kap valahogy. Lesz még olyan Paks Mezőkövesd. Hát inkább a Paks. Paks, egyértelmű, igen. Igen, minket mondtam. Honvéd Debrecen. Az is X. Parázs kis meccs. Parázs 0-0. Zete-Fehérvár. Zete. Utálom az Zalaegerszeget. Mindenki utálja az Zalaegerszeget. Ó, de a Videóton sem szeretem. Nehéz. De most nem azt hittek, hogy kit szeret, érted, hanem hogy mi a realitás. Oké. És akkor van még egy. Kisvárda. Mocskos Ferencváros. Úgy. Hát egy X. Ne, győzöl a kisvárda, győzöl a kisvárda. Megütnéket, akkor előzőnek, nem? És ne felejtsük el, hogy egyébként talpon vagyunk még a Magyar Kupába is. Szerdán fogunk a Békés Csaba csapatával találkozni. Kórház utcai stadion, este 8 óra. Igen, a egy mérkőzésen dől el a találkozó. Azt gondolom, igen, a további utás, bocsánat. Igen. Mire adásba kerülünk, addigra ez a mérkőzés egyébként lehet, hogy már történik. Vagy szóval, hogy igen, ez a hét közepén majd lesz, de hogy nem érünk rá fölvenni két podcastot egy héten belül. Gyerekek, van nekünk civil életünk is. De ettől függetlenül mondjuk, hogy kik vannak még csatába a trófáját. Várjál, jó, majd mindjárt tippelünk, de hogy ilyen összecsapások lesznek, mint Kazincz Barcika Paks. Color City. Honvéd Mocskos Ferencváros, Békés Csaba Újpest, Győr Videoton. Azt, hogy Mólfehérvár FC, ez biztos, hogy nagyon sok időnek kell eltelni, hogy ezt így tudjam hívni a Videoton, de ez olyan, mint hogy a BS meg a Puskás Aréna. Szerintem egyébként tovább fogunk itt jutni, és ez már a négy közé jutásért van, ugye? Igen. Tehát, hogyha már mondjuk itt bejutunk a négybe, akkor viszont már azt mondom, hogy akkor ne adjuk fel a kupát. Nem, én azt mondom, hogy menjen tovább a Paks, a Honvéd, mi, és tudjátok mit? Győri. A győr üse ki a videót ott. Igen. Az kéne, és mi kapjuk meg a Győrt. Mi kapjuk meg a Győrt, a Paks meg a Honvédot. Vagy a Kazincz Barcikát, mondjuk az jó lenne. Hogyha... Ja, hát hogyha ők mennének tovább. Jó, akkor ezek a mérkőzések várnak ránk, ezekre kell összpontosítani. Igazából most úgy kéne kupát nyerni, hogy a lehető legkisebb energia bedobással. Tehát... Hát jó, de én azt a sorsolást néztem, mondom, tehát hogy szerintem, de akkor mit szeretnél, hogy jusson tovább a Kazincz Barcika, és azt kapjuk? Ezek közül bárkit meg tudunk ütni. Meg. Egy meccsen bárki el tudunk meg.
Na de. De tényleg bárkit. Oké, okay, akkor mondd a tippet, mondd a pontos végeredményt. A meccsünkre? Aha. 3-0. Ivó szület. Nagyon meleg van. Úgyis, pont fél idő van. Na de, állod, te is tippeljegyet, várjál. Békés Csaba. 1-0-val megyünk tovább. Egy tartalékos Újpest fog kiállni. Békés Csaba szerintem nem egy könnyű ellenfél. Az NB2 azért, tudom én, néha azért belenézek vasas meccsekbe, szerintem az NB2-ben azért elég jó összecsapások van, sőt, a Diós Győr is jó. Igen. De ezeket szerintem nem annyira, tehát hogy nagyon nehéz visszajutni az NB2-ből, és elég jól kell hozzá focizni. Ja, hát a Diós Győr mondjuk egyértelműen fel fog ütni szerintem. A második helyen már ez a szorosabb a verseny. Jó, akkor azt mondom 1-0-ra. Oké. Okay. 1-0-ra kiütjük a Békés Csabát a viharsarokba. Te rendes játékidőben? Aha. Jó, oké. Okay. 1. Jó, akkor ezt meg is beszéltük. Ti is tippeljétek meg, hogy mik lesznek a következő mérkőzéseknek a pontos végeredményei. És most át is nyargalunk a következő műsorszámra. Az átkötő téma. Igen, arra gondoltuk, hogy megbeszélhetnénk azt, és ti is megírhatjátok, hogy ki mikor volt először Újpest meccsen. A meghatározó élmény, amikor örök szerelembe estetek. Te kezded vagy én? Kezdem én. Kezdjed te. Mikor volt először Újpest meccsen? A konkrét dátum 1992. október 1-e. Az a baj, hogy rám versz 2 éve, de jó. Igen? Ez konkrétan egy elég minőségi meccs volt. Hmm? Kek. Tehát a kupagyőztesek Európa kupája. Első forduló. Hmm? Újpest Párma. Jó, hát nem érdemes kicsibe kezdeni. Elvileg itt azt írták, hogy tehát a futball 93 szerint 8000 néző volt, az MT szerint 10000 néző. Mondom a csapatot. És ez okay, csak így ízleges, mint egy finom vörösbolt. Jó, de ne úgy csinálj, mint hogy én nem készültem volna fel a saját ilyen mérkőzésemből. Oké, mehet. Kapuban Gróf Attila. Igen. Gyaki. Hát, Gróf Dávid édesapja. Igen. Acél Zoltán. Imádom. Őt is, és a lányát is. Szörnyi Tamás. Tomka János. Igen. Ő Pécsről érkezett, emlékszem rá. Szlezák Zoltán. Legenda. Kell róla mondani. Olyan ballába volt, hogy sose felejtjük el. Zsinka János. Ő is megvan még onfaciból. Miovet Zoltán. Igen. Ja. Weber György. Már hát akkor is. Már akkor is. Így csöppentünk el valahol. Kecskés Zoltán. Hát el kellett cserélni a Vukovicsra. Lovász Ferenc. Na rá nem emlékszem, kicsi voltam. És Tiefenbach Tamás. A gólvágó. És figyelj, egy csereként 54. percbe beállt Bácsi Sándor. Hoppá. A császár. Hoppá. A császár. De mi lett a meccs végeredménye? A meccs végeredménye kérlek szépen 1-1 lett. 1-1 lett. És Hetesi Csaba lőtte egyébként az újpesti gólt a 62. percben, aki egyébként a 56. percben állt be csereként. Tehát jó változtatás volt. És még elmondanám, hogy ki volt a vezetőedzőnk, akkor Bele Ferenc. Azért ez milyen minőség? Nem rossz. Akkor elmondom, hogy most csak, igen, jó, nem mondtam el. Nem csak egy másik oldalról is mondok egy-két nevet. Faustino Asprilla. Igen. Az ott lesz. Az Asprilla, emlékszem, a 94-es VB-ről volt egy ilyen VB-s könyvben, és Kolumbiából ő volt a kiválasztott. Az a könyv, az nekem is megvan, és mindjárt megmutatom itt. Jó, oké. De tényleg, benne van a hálóban, most kapargattam elő. Tényleg. Tisztára beindultam most. Na figyelj, elmondom, hogy vezetőedző Nevio Scala. Hoppáré. Legenda. És akkor figyelj, ilyenek játszottak még a Pármában akkor, mint Luigi Apolloni. Az Alessandro Melli. Igen. Sergio Berti. Ő azt hiszem VB kerettag volt egyébként. De most lehet, hogy hülyeséget mondtam.
Ja, igen. Leeshetek? Persze. Asprilla. Jó, igen. Hát nyilván, nyilván ez egy hihető csapat volt. Bennem ez a meccs, ez annyira él a mai napig. Navio Scala vezetésével. Jó. Emlékszem, hogy másnap bementem a suliba, csak erről beszéltem egész nap. Miről beszéltél volna? És hanem erről. Utána egy hétig extázisban voltam konkrétan. De hát mondjuk szerintem mindenki így érezte magát az első meccs után. Biztos, hogy katarzis volt mindenkinek. Ilyen van élőben, ilyen hangulattal. Elképesztő volt. Persze. Na. Egy-egy. Te jössz. Én győzelemmel kezdtem. 1994. szeptember 25-én délután 3 órakor látogattam ki. Majdnem pont 2 évvel. Látogattam ki a Szőnyi úti stadionba. Na. BVSC, UTE Nova Bau. Ez volt még akkor a mi nevünk. És 4-2 arányba győztünk. Azt nagyon fontos megjegyezni, hogy édesanyám nagyon sokáig nem akarta, hogy kimenjek labdarúgó mérkőzésre, mert majd félt, hogy olyan leszek, mint amilyen emberek vannak a lelátón, és aztán szerencsére nem lett igaza, mert nem lettem olyan. Na mindegy, és akkor apu kibuliszta, hogy kivihetett engem a meccsre. Azt hittem, hogy olyan ember leszel, mint a táján lévő. Nem, nem, és egyébként édesapám tényleg nagyon, nagyon jó fej volt, kibuliszta, és amikor kiértünk a stadionhoz, akkor elfogyott az összes jegy, és akkor mondta apukám, hogy ha anyukám hallgatja ezt az adást, akkor csak viccelek. Szóval, hogy én arra emlékszem, hogy ott állunk a Szőnyi úton, és akkor mondta, hogy amit most csinálunk, az sosem mondd el anyádnak. Jó? Mondtam, jó. És szerintem átmásztunk a szöges drót kerítésen. Szerintem az öreg tudta a trükköt, hogy kell megcsinálni. Át is másztunk, és akkor ez volt a duma, hogy palánkbérlettel vagyunk benne. Ja. Ez jó volt. Szóval ez történt velem 94. szeptember 25-én. Utána néztem a mérkőzésnek. Ez azért lesz vicces, mert a Nemzeti Sport szerint 12 ezer ember volt ott kint, az MTI szerint 13 ezer, de én ma megnéztem a Wikipédián, a Szőnyi úti stadion befogadó képessége 12 ezer. Szóval szerintem az MTI hazudott. Vagy pedig volt 1000 ember, aki átmászott a kerítésen pluszba, és azt ők beleszámolták. 4-2-re nyertünk, emlékszem, hogy csodálatos, varázslatos mérkőzés volt. Ott hallottam először azt a kifejezést, hogy lila az Isten. És akkor mondjuk el, hogy kik játszottak akkor a BVSC-be. Csak pár nevet emelek ki. Urbányi István ott focizott. Szalma József, Komódi László, Bognár György, Bükszegi Zoltán, és most kell figyelni, aki megveszi a klubot, Kovács Zoli akkor a BVSC-be focizott. Igen. Na mindegy, ezen a meccsen egyébként a Bognár Gyuri 2 gólt rugott, és mind a 2 11-esből, az is kemény. Akkor még nem volt VAR. Az újpesti TE Nova Bau csapatát pedig a következő játékosok erősítették. Roland a kapuban Roland Praj. Volt még söprögető pozíció Füzesi Zsolt. Füzesi. Szomszéd. Szerintem 3 védővel játszottunk előtte. Bírci Balázs, Molnár Zoltán, Jenei Sándor. Ez mekkora csapat volt. Atya úristen, egyébként egy idegen légió se volt az egészben. Gyönyörű volt ez az egész. Egyébként a Jenei Sándor szerintem egyébként ő valahol Ukrajnából jött. Igen. Most egy kis aktuál politikát is beemelek ebbe a sztoriba. Szerintem igen, és utább volt esedző a klubnál. Aztán. Ja, igen. Hát akkor nézzük a középpályát. Kozma István, Weber György, Szlezák Zoltán, Belvon Attila. Atya úristen. Hát azért ma összeraknál egy ilyen. Jó, és egyébként voltak csatáraink is ezen a mérkőzésen, Vukovics László és Egresi Gábor. Emlékszem, egyébként ez volt az, hogy 8-ból 8-at nyertünk meg, úgy vezettük a tabellát, és a végén talán másodiknak futottunk be. A tavaszt azt nagyon, nagyon elrontottuk. Garami Józsi bácsi vezette a csapatot, egyébként még pályára lépett az imént már említett Tomka János és Szanyó Karcsi. És kikülkták a gólokat, Vukovics 2, Egresi, Belbon
Ja, és vezetünk 3-0-ra is ezen a meccsen. Ja, ott és akkor és örökre meglepecsételve a sorsom. Eldőlt minden. Ja. Nektek melyik volt az első meccsetek? Írjátok meg nekünk, hogy mi volt az első meccs, amint kim voltatok, és milyen legendákat láttatok akkor focizni. Mert egyébként lehet ezt építeni, de ezek tényleg legendák. Igen. És akkor jöjjön. Az utánozhatatlan, a felejthetetlen, az, ami miatt halkan kezditek el hallgatni a munkahelyen a dolgot, nehogy beröhögjetek, a láthatatlan légiós. Igen, de még mielőtt belekezdenénk a eheti hősünkbe, egy fun fact kettőt felolvashatok. Tehát ugye volt már szó erről a játékosról, a láthatatlan légiósba, ő pedig, hát ahogy most itt ez a cikk írja, Fern S. néven fut. Snowy, ezt én kitaláltam, 6-0-ra megyek ezzel. Múlt hét hétfőn arról számolt be az Algemeen Dagblad című holland napilap, és most itt olvasom a cikket egyébként, hogy a Feyenoord korábbi balhátvédje az utóbbi évek egyik legnagyobb drogügyébe érintett. Összesen 13 személy, köztük egy futballista ellen folyik eljárás, az ügy elsőrendű vádlottja akár 9 évnyi börtönbüntetés is kaphat. Ebben volt benne ugye Fernst Noyl. Összesen 5 Hollandiában található droglaborban állítottak elő szintetikus anyagokat. Mexikói vegyészekkel dolgoztak együtt, akiket azért hoztak Hollandiába, hogy felügyeljék a gyártási folyamatot. 6 raktáruk volt, laborokat is találtak, ahol kokaint feldolgozták. Igen, 1200 kg kábítószer csempészésével vádolják a szervezetet, 280 ezer eurót találtak, a 100 millió forint készpénz, több autót, egy jachtot és egy vízibiciklit is lefoglaltak. Egy vízibiciklit. Hát azt kell mondanom, hogy benne Feri bácsi forog a sírjába. Igen. Ebben az ügyben egyébként Fernst Noy kisebb szerepet töltött be. Utcai díler volt, tudod, így. Ő volt egyébként, aki a lakását a drogkereskedők rendelkezésére bocsátotta a kokain feldolgozásához, és ott többféle kábítószert rejtegettek. Ő tagadja a bűnösségét, illetve nem működött együtt a holland hatóságokkal, ezért az ügyész 4 év börtönbüntetést kért rá. Most lesz 37 éves március 8-án, és azt írják még róla egyébként, hogy a Netsben is, és a Natsban is játszott az Eredivisie-be, ahol mindkét alkalommal sportszerűtlen életmód, főként túlsúly miatt távozott. Kajafles. 2011 őszén Újpesten eltöltött sikertelen külföldi kitér után 27 évesen visszavonult, később tetováló szalon nyitott, ahol olyan ismert játékosok voltak a vendégei, mint El Hierro Elia, Kevin Prince Boateng, Quincy Promes és Wout Weghorst. Hát a Jennernek a best Holland player szartett kolyat bazag, akkor nem úgy csinálta. Szóval, hát jó. Hát a volt légiósaink azért. Igen, neki is volt egy karrierje. Pajkos fiú. Na de. Jó. Akkor forduljunk rá láthatatlan légiósra. Igen. Eddig 6-0-ra vezetek. Na jó, azért. Nem, egyiket azt volt, azt nem találtad el. De. Azt mondom, hogy megmondtam. Igen. Vissza lehet hallgatni, ha? Fel majd a YouTube-on. Majd vissza lehet. Megvarozzuk. Megvan. Na, szóval. Mostani hősünk 1993. január 6-án látta meg a napvilágot Gánában. Akrában, a fővárosban. 182 centi magas, középpályás, védekező középpályás, jobblábas. Nem, megleptél. Na figyelj! Jobblábos. Oké. Fun fact 1. Engem? Egész karriere során 0 forintot adtak ki érte a klubjai. Na most, az, hogy gánai születéssel miért az első klubja a Team Ticino U21 volt Svájcba, ezt nem tudom. Lehet, hogy kiköltöztek, stb. Viszont, tehát ez volt 2012-ben, hogy a Team Ticino U21-ből hogy került Kaposvárra egy kölcsönadási szerződés keretében, ezt már tényleg nem tudom,
Viszont onnan visszakerült a Team Ticino U21-be, na. Ahonnan átigazolt a Lugánóba. Na, itt volt az ügyesség. Igen, Lugánó, onnan vissza Kaposvár, Kaposvárról Without Club, Without Clubból Újpest, Újpesten 2015. február 23-tól július 1-ig állt alkalmazásba. De van a Kaposvár, tudom. Várjál. Újpestről átigazolt DJK Utscheidba, Németországba, és végül az SG Ruvertába vezetett le. Akkor mondom a mondom a mutatóit. Nem fog eszembe jutni a neve, de kopasz volt. Figyelj. Kopasz volt? Igen. Tudom ki ez a gyerek, és nem fog eszembe jutni a neve. 41 NB1-es meccse volt. 41-el több, mint nekem. 3 gólpassz. De ebből a 41-ből egyébként csak 7 volt Újpesten. Tehát Újpesten a mutatója 7 NB1-es meccs, 166 perc, 1 gólpassz. A kupában egy meccs, 20 perc. Jelenleg egyébként az Eintracht Trier U19-es csapatának a segédedzője. Hát akkor tovább adja azt a tudományt, amit elsajátított. Ez jó. Ezen a ponton meg kitalálom? Jó lenne. Ja. Jó lenne. Igen. Az a baj, te konkrétan emlékszem, kopasz a faszi, megvan. Így fog megőrülni, és nem fog eszembe jutni a neve. Roberto Carlos. És nem a Roberto Carlos. Nem, tényleg emlékszem. Akkor 6-1, 6-1-et, akkor megkönyveltünk. Szágyó. Ne. Jó. Jó, most mondtam valamit. Mondtam valamit. Oké, nem tudom. És? Ez villant be először. Nem tudom, most mondtam egy ilyen afrikainak hangzó nevet. Most nem, oké, nem nyertem ezzel. Nem mondtam, hogy afrikai. Tudom. Fúha. Elmondom a keresztnevét, akkor... Jó, mondd a keresztnevét. Áron. Áron Addo. Ez Áron az. Addo. Aj, tudtam. Figyelj. Hoztam még... De tényleg, de azt hiszem, hogy a lelki szemeim előtt nem látom Áron Addót. Figyelj, hoztam egy fanfektet még. Itt van két cikk, nemzeti sport mind a kettő. 2013 márciusban, figyelj, csatlakozik a kaposvári Rákóczihoz Áron Addo, a 23 éves gánai légiós. Mm. Figyelj, 2015, tehát 2 évvel később, a 22 éves gánai védő 2 év alatt fiatalodott 1 évek, az a gyerek. Igen, hát az a helyzet, hogy mostanában a nemzeti sportnál sem újságírók dolgoznak. Nem csak mostanában. Kutyaütők. Áron Addo, de hogy eszembe, igen, ahogy mondtad, a keresztnevét már megvan. Igen. Mondjuk, ahogy nézem ezen a fényképen, és akkor még a Kovács Zoli igazolt hozzánk. De egyébként hogy lehet lefoglalni egy vízügyi ciklét Hollandiában? Nem tudom. Mindenesetre nagyon keveset hallunk arról, hogy mi történik a klub beladással. Nem telt a 30 nap a címerrel? Már nem kellett volna régi szaváltoztatni? De beszéltünk erről, hogy most ez a készhez viteltől számítva van, tehát most az a egy hónap az lehet, hogy 2 hónap igazából. De na mindegy. De csönd van. A címer az ugyanaz. Csönd van, de már a tizedikek vagyunk. Jó. Igen. Aztán. Köszönöm szépen. Nem találtam ki Áron Addót. Jó, hogy fél pontot adunk. Akkor 6-0. 6-0. Na, 6-0. 6-0, igen. Hát köszönjük szépen, hogy ismét velünk tartottatok ezen a kiváló műsor alkalmával. Előre is köszönjük, hogy meghallgattok minket, illetve most 2 meccs lesz, élvezetek ki mind a kettőt. Ja. Üssünk be a négy közé. Bejutunk. Hétvégén a Puskást megütjük, én legalábbis így állok hozzá. Én is így állok hozzá. Menjen ki mindenki a stadionba, szurkoljon, aztán csináljuk meg.
Megírjátok meg, hogy melyik volt az első meccsetek, amikor láttátok az Újpestet élőben, a nagybetűs csapatot. Így van. Kinek a Parma, kinek a BVSC. Ez egyénenként változik, viszont mindig szórakoztató, és mindig az örök szerelem történt meg abban a pillanatban, ami azóta is tart. Szóval találkozunk jövő héten, amikor kettő meccsről is fogunk domálni. Lesznek majd láthatatlan légiósok is, vagy legalábbis egy, meg majd még kitalálunk más dolgot is, amiről meg kék fény, hogyha Ferenc Snow így folytatja a karrierjét. Innen megyünk tovább, mindenki vigyázzon magára. Hajrá Lilák, és csak az Újpest! Hajrá Lilák, sziasztok! Ciao, ciao! Viszontlátásra!